Ami szívedbe rejtesz, írta József Attila. Amit szívedbe rejtesz, szemednek tárd ki azt. Amit szemeddel sejtesz, szíveddel várd ki azt. A szerelembe mondják, belehal, aki él, de úgy kell a boldogság, mint egy falat kenyér. S aki él, mind-mind gyermek, és anyaölve vágy, ölnek, hanem lelnek, a harctéri násziágy. Légy, mint a 80 éves, akik pusztítanak a növekvők, s még vérez 9 millió fiat. Már nincs benned régen talpadban töltődés, és most szívedből szépen kihull halálod is. Amit szemeddel sejtesz, kezeddel fog meg azt. Amit szívedbe rejtesz, öld vagy csókon meg azt.